Újabb adomány a gyermekklinikának, bukós isakot, térdvédőt kaptak a gyerekek. Ünnepi programmal várták a hajléktalanokat, karácsonyi ünnepséget tartottak a Reményházában. Olimpia, felnőtt és utánpótlás csapatok, az elmúlt évet értékelte a PSN ZRT. Győzelem a Szeged ellen, kupa döntőt és harmadik helyet ért a siker. Köszöntöm nézőinket, Önök a Pannon Televízió híradóját látják. A jó ízlés szabályait is felrúgva, alpári és hazug kampányt folytat a Zsolnai család ellen a Manufaktúra, írja a kemény hangvételű levelében a család, amit a Zsolnai gyárnak címeztek. Az üzenetben felszólítják a cégvezetőt és megbízóit, hogy fejezzék be a Zsolnai család zaklatását, mert peres eljárást indítanak, olvasható a Bamán. A levélben leszögezik azt is, hogy a család jogosan használhatja a Zsolnai nevet, ugyanis soha nem volt általuk elvesztett névhasználati per. Hozzáteszik, a gyár a márka névvel és a védjegyekkel kapcsolatban keveri a fogalmakat. A Zsolnai gyár titkársága még nem reagált a levélre. Bukós isakot, térdvédőt és fényvisszaverőt kaptak ajándékba a gyermekklinika betegei csütörtökön. A védő eszközöket a rendőrség adta. Olyan gyerekek kapták, akik balesetben sérültek meg. Az egyenruhások így próbálják felhívni a figyelmet a megelőzés fontosságára. Fogad szeretettel, most így meggyógyultál, és amikor biciklizel, akkor mindig is elmondani. Bukós isakot és térdvédőt kapott a rendőrségtől ez a kisfiú. Azért kezelik a gyermekklinikán, mert elesett, amikor kipróbálta új bicikliét. Szerencsére túl van a nehezén, most nagyon örül az ajándékoknak. Ezt a sok védőeszközt hamarosan ugyancsak szétosztják a kórházban. Olyan kisbetegek kapják, akik balesetben sérültek meg. Mindenből 40 darabot hoztak az egyenruhások. Itt kifejezetten a kerékpáros balesetekre gondoltunk. Amiket át szeretnénk most adni, az kerékpáros védősisak, térd és könnyékvédő, illetve a gyermekeknek szóló helyes közlekedése nevelő mese-CD, illetve kerékpárra szerelhető fény. Az eszközök megvédik a gyermekeket a sérülésektől, megelőzhető a nagyobb baj. Ez a rendőrök célja az akcióval, és azt is remélik, hogy így több figyelmet kap a baleset megelőzés. Volt már egy ilyen prevenciós mozgalom ezen a klinikán egy jó néhány évvel ezelőtt. Ennek az volt a mottoja, hogy egy sisak, egy élet. Igazából ezzel az adománnyal, ami ezt a mozgalmat szeretnénk majd egy kicsit újra fellendíteni. Ilyenkor karácsony előtt mindenfajta adománynak örülnek a klinikán, tette hozzá az osztályvezető. Nőtt az átlag nyugdíj Magyarországon, de nagyok az ellátásbeli különbségek, írja a Magyar Nemzet a Központi Statisztikai Hivatal adataira hivatkozva. Az öregségi nyugdíj átlagosan 121 ezer forint volt, vagyis 2600 forinttal több, mint tavaly, de országosan nagyok a különbségek. A legtöbb ilyen öregségi nyugdíjat a legnagyobb összegben a fővárosban fizették ki, nagyjából 23 ezer forinttal többet, mint az országos átlag. A legalacsonyabbat pedig Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében fizették. Egy átlagos fővárosi és egy szabolcsi nyugdíjas jövedelme között 35 ezer forint volt a különbség. A magyar gazdaság erősödése teszi lehetővé az állami rezsicsökkentést és a kormányhivatali dolgozók béremelését, mondta a miniszterelnökség területi közigazgatásért felelős államtitkára. Kovács Zoltán hangsúlyozta, az állami rezsicsökkentéssel több társadalmi csoportot is megcéloztak. Egyes közigazgatási, hatósági eljárások díjának megszüntetésével idén 12 milliárd forint megtakarítás érhető el, ebből 2 milliárdot a vállalkozások, 10 milliárd forintot pedig az állampolgárok spórolnak meg, magyarázta. Emellett január 1-től béremelés lesz a kormányhivatalok megyei szintjén foglalkoztatottaknál, átlagosan 30%-kal nő a fizetésük. Rendőrökre támadta az ittas férfi, hamarosan a bíróság előtt kell felelnie tettért. A pécsi járási és nyomozó ügyészség hivatalos személy elleni erőszakbüntet miatt emelt vádat az ellen a siklósi férfi ellen, aki még augusztusban ittasan rátámadta a vele szemben intézkedő rendőrökre. A vádlott ittas állapotban volt, így utazott ismerőse autójában, ahol elaludt. Harkányban kifogyott a benzin a járműből, ezért a sofőr megállt egy ház előtt és elment benzinért.
A háznak a tulajdonosa azonban gyanúsnak találta azt, hogy az ő ház előtt az utcán parkol egy idegen kocsi, ezért értesítette a rendőröket. A kiérkező siklósi járőrök próbálták intézkedés alá vonni az autóban alvó fiatalembert, azonban csak többszöri próbálkozás után sikerült őt felébreszteni, azonban az intézkedés nem volt annyira egyszerű, mert hogy a vádlott az ébredés után rendkívül ingerült állapotba került, rágás szavakkal illette az intézkedő rendőröket, az öklét rázta feléjük, illetve felkapott egy közel fél méteres kábeldarabot is, és ezzel próbált meg az intézkedő rendőrökre támadni. Mivel ezt a támadást a rendőrök másképpen nem tudták elhárítani, így a vádlottat gázsprével lefújták, majd földre vitték és megbilincselték, így került sor az ő előállítására. Mivel a férfi, a fiatalember rendőröket akadályozott a hivatalos eljárásukban azzal, hogy egy kábeldarabbal támadt rájuk, ezért az ő cselekménye minősített hivatalos személy elleni erőszaknak minősül, amit a törvény 2-től 8 évig terjedő szabadságvesztéssel fenyeget. Idén először a téli szünetben is kapnak meleg ételt a rászoruló gyerekek, közölte az Emberi Erőforrások Minisztériumának szociális ügyekért és társadalmi felzárkózásért felelős államtitkára. Cibere Károly emlékeztetett, idén január 1-től az önkormányzatoknak kötelező gondoskodniuk, nem csak a nyári, hanem minden iskolai szünetben a hátrányos és halmozottan hátrányos helyzetű gyermekek étkeztetéséről. A szünidei étkeztetésre 208 ezer gyermek jogosult. Ennek költségeire a kormány idén 5,3 milliárd forintot, a 2017-es költségvetésből pedig 6,67 milliárd forintot különített el. A fiatalok 90%-a ajándékokkal is készül az ünnepekre, írja a pénzcentrum.hu. Eszerint a 19 és 29 év közöttiek átlagosan 7 embernek vesznek ajándékot. Első a család, az ajándékozók legnagyobb része a szüleit lepi meg, és körülbelül ugyanannyit költenek, mint tavaly, azaz 24 ezer forintot. Az üzleteket pedig leginkább december elejétől rohanják meg. A kézzel készített ajándékok viszont nem túl népszerűek, mindössze 10-ből egy fiatal készíti saját maga meglepetései nagyobb részét. Karácsonyi ünnepséget tartottak csütörtök délelőtt Pécsett a Reményházában. Az intézményben átlagosan 70 hajléktalant látnak el. Tisztálkodási lehetőséget nyújtanak nekik, illetve programokat szerveznek. Most karácsony közeletével az intézmény támogatóinak segítségével, ünnepi ebéddel, ajándékcsomagokkal és műsorral várták a hajléktalanokat. Igyekszünk elhozni nekik az ünnepnek a szeretetét, a melegségét, kicsit próbáljuk így visszaadni a családias jellegét az ünnepnek, illetve itt az intézményben is egész adventben készültünk rá zenével, foglalkozásokkal, napi szinten téma volt ez, felolvassuk az evangéliumot, és akkor erről egy picit beszélgetünk, hogy mi is az üzenete kimondottan a számukra. Több gyermek született és kevesebben haltak meg idén január és október között, mint 2015 azonos időszakában, így mérséklődött a természetes fogyás, derült ki a Központi Statisztikai Hivatal adataiból. Az év első 10 hónapjában közel 700-al több, 77 ezer gyermek jött a világra, még a halálozások száma 7500-al 103 ezerre esett vissza. Idén 11%-kal többen kötöttek házasságot is, mint egy 46 ezeren. A két ünnep között is fogadja a látogatókat a Pécsi Tudományegyetem botanikus kertje. A melegházak december 27-től 29-ig minden nap 10-től 14 óráig látogathatók. Az Egyetem Ifjúsági úti kampuszán működő növényházi együttes gazdag állománya igazi trópusi hangulatot hoz a télbe. Hát az üvegházakba lehet érdemes most ellátogatni, ugye, mert kinn a kert ugye nagyon szép zuzmarás, de hideg van. És az üvegházakban, például a citrusházban rengeteg citromféle, több mint 10 féle citrusféle terem, óriási narancstól kezdve az egész apró citromig. Akkor a kávék is most teremnek, és virágzik rengeteg különleges orhidea, például a Vénusz papucs orhidea, vagy az úgynevezett búvár orhidea, ami egész különleges, és nagyon rövid ideig virágzik, viszont nagyon intenzív illata van. Aztán a rovaremésztő növények közül folyamatosan virágoznak, például a hízóka, félék, nagyon szép dekoratív lila viráguk van, és ezen kívül számos érdekességet lehet látni.
A 2016-os évet értékelte a PSN ZRT vezetősége. Vári Attila vezérigazgató elmondta, rengeteg kitűnő sportolóval büszkélkedhet a társaság 14 szakágokban. Az olimpiai és paralimpiai eredményekre a legbüszkébbek, de nem csak a felnőtt, hanem az utánpótlás csapatok teljesítményei is figyelemre méltóak. 14 szakosztály, 14 létesítmény és több mint 1500 sportoló. A PSN ZRT a versenysport mellett a szabadidő és diáksportra is nagy hangsúlyt fektet. Kenderesi Tamás és Csonka Zsófia olimpiai, valamint Konkoly Zsófia paralimpiai eredményeire a legbüszkébbek, de az U21-es vízilabda csapat Komjádi Kupa győzelme is nagy eredménynek számít. A PSN ZRT vezérigazgatója elmondta, mit tart a legfontosabbnak a 2016-os év értékelésekor. Olimpiai eredményeinket, sportolóinknak a nemzetközi szereplését és azt a sok rendezvénynek a lebonyolítását, amit a 2016-os évben a kollégáimmal megtettünk. Ehhez borzasztó türelem kellett, nagyon nagy szakmai munka, és a sportolók részéről meg nagy alázat, hogy végig vigyék mindazt, amit az edzők kérnek tőlük. A PSN ZRT idén rendezte az 50. Mecsek Rallit, a kuriózumnak számító Misina csúcstámadást, valamint a Vivicitta futást, amely minden idők legnépesebb pécsi futóversenye volt. Mindezek mellett több olyan rendezvényen is részt vett a társaság, amely ezreket mozgatott meg Pécsett és körzetében. Nagyon-nagyon sok olyan egyéb rendezvény van a kultúrához kapcsolódunk, ezek a napok éppen az évzáró koncertekkel zajlanak a Lóbert Eső Sportcsarnokban, ahol szintén több koncerten telt házat várunk, úgyhogy éves szinten összességében 300 000 ember körüli az a létszám, akit valamilyen szinten meg tudunk mozgatni. A PSN ZRT sportiskola csaknem 20 millió forint értékű felszerelésekkel gazdagodott a közelmúltban. A műjégpályát is felújították, és több infrastruktúrális fejlesztést is terveznek a közeljövőben. Kupa döntőt érő győzelmet aratott a PVSK Pannon Power a Szeged ellen, szerda este a Laubert Dezső sportcsarnokban. A pécsi kosaras fiúk a tabella harmadik helyén tölthetik ezzel a sikerrel az ünnepeket. Ez volt az 5. hazai győzelme Csirke Ferenc tanítványainak. A végeredmény PVSK Pannon Power, STS Szedák 82-75. Győzelemmel akarta megajándékozni szurkolóit a PVSK Pannon Power szerdán este. A Szegedet fogadták Csirke Ferenc fiai. A meccs elején kicsit lassan indult be a hazai csapat, de aztán megindult a pontgyártás. Hullottak a hármasok is, a vendégektől főleg Csirics jeleskedett ebben, aki 6 triplát dobott a mérkőzésen. Bár akadtak hullámvölgyek, de a hazai akarat végül legyűrte a vendégeket. A végén 82-75-re hozták a találkozót a pécsi fiúk. A Szeged zsinórban 4. vereségét szenvedte el. Kicsit frusztráló, hogy ez nem is tudom, hanyadik ilyen mérkőzésünk, amit majdnem hogy egy labdás mérkőzés, és nem tudjuk megnyerni, de nyilván úgy menjünk tovább, és ezen próbálunk kicsit javítani, hogy ezeket az eredményeket idegenbe is, és otthon is be tudjuk húzni. Szórták a pontokat a pécsiek, ez vezetett a győzelemhez, mondta a szegediek mestere. Rosszul kezdtünk, most megnéztem statisztiká, első fél idő Pécs dobt 53 pont, második fél idő 29. Ez volt kulcs. Pécs vezet egész mérkőzés, és mit mondtam, abszolút megérdemelt nyert. Ki akarták fárasztani a keveset cserélő szegedieket, ez volt a taktika, mondja a pécsiek mestere. Az első fél időben még úgy, ahogy sikerült, de sajnos mi is belefáradtunk ebbe a védekezésbe, úgyhogy, és ez jött ki a második fél időben. Tehát sikeresen kifárasztottuk a Szegedet is itt a végére, de mi is belefáradtunk. Tehát ez volt az, hogy a második fél idő egy elég nyögveni elős mérkőzés lehetett kívülről. A győzelemmel ott lehet februárban a Magyar Kupa 8-as döntőjében a PVSK. Valamint a tabella harmadik helyén tölti az ünnepeket a csapat. Legközelebb az Alba Fehérvárt fogadják Budimérék január 7-én este 6 órától. Tóna és Somogy megye híreivel folytatjuk. Akár 5 évet is kaphat az a rendőr, aki feltételezhetően hasba lőtte vadásztársát néhány nappal ezelőtt egy Simon Tornyai kacsavadászat közben. Az áldozat meghalt, az ügyészség nyomoz az ügyben. Úgy tudjuk, a rendőr gyanúsított kihallgatására még nem került sor. A nyomozást az ügyészség végzi. 2016. december 18-án vasárnap délután Simon Tornya határában történt az esemény.
egy vadászat során. Az ügyben halaszthatatlan nyomozási cselekménnyel, helyszín szemlefoganatosításával indult meg a nyomozást halált okozó foglalkozás körében elkövetett gondatlan veszélyeztetési vétsége miatt. A feltételezett elkövető a rendőrség hivatásos állományának a tagja. Úgy tudjuk, a baleset kacsavadászat közben történt Simontornyán. Az áldozatot a hasán találták el. Olyan súlyos sérüléseket szenvedett, hogy életét vesztette. A Szekszárd-Szálkai Vadásztársaság elnöke hitetlenkedve fogadta a történteket. Hát én ilyet még nem hallottam. Nem is tudom nagyon elképzelni, hogy hogyan történhetett, megmondom őszintén, mert ha közel áll valaki egymáshoz, hát most el kell fordulni ahhoz, hogy a másik irányba esetleg lövés eldördüljön. Páfi János azt mondja, a kacsavadászatnál nem használnak golyót, csak sörétet. Előfordulhatott, hogy csőben maradt a műszer és elsült. Véleménye szerint inkább a kezdőknél jellemzők ilyen balesetek. Bennük még jobban benne van az, hogy most lőjünk. Őnekik kell elsősorban még jobban odafigyelni, hogy ne fordulhasson elő bármilyen baleset. A vadászaton résztvevőknek baleseti oktatáson kell részt venniük, továbbá igen szigorú szabályok mentén lehet vadra lőni. Meghatározzák, merre lehet lőni, pont azért, hogy a balesetek ne forduljanak elő. További szabály, hogy a vadászat megkezdése előtt lehet csak megtölteni a fegyvert. Az ügyészség szakértők bevonásával vizsgálja, hogy pontosan mi történt. A nyomozás hónapokat vehet igénybe. Ha bebizonyosodik, hogy a rendőr hibázott, akár 5 évre is ítélhetik. Határidő előtt átadták Szekszárdon az Ibl utcai új parkolókat. A kórházzal együtt működve a város saját költségén végeztette a beruházást, ami a becsült 8,5 milliós költségnél majd 1 millióval került kevesebbe. A jövőben a megállási szabályok betartására helyezik a hangsúlyt. Az ígért évvégi határidő előtt elkészült és át is adták a forgalomnak Szekszárdon az Ibl Miklós utcai parkolót. Tartottuk az ígéretünket, a parkoló már üzemel. Helyi vállalkozó, szekszári vállalkozó kivitelezésében valósult meg, sőt az eredetileg tervezett költségekhez képest még olcsóban sikerült megépíteni, és több helyet sikerült kialakítani, hiszen 19-et terveztünk, 21 lett, és ha itt egy kiváltás megtörténik, akkor 22 parkolóhelyet tudunk a szekszáriaknak átadni. Korábban a félúttestet elfoglalták a várakozó autók, a parkoló megépítésével az utca ezer részén újra 2 sávon lehet közlekedni, feljebb viszont ugyanaz a helyzet, mint korábban. Megállni tilos. A KRESZ szerint ez azt jelenti, hogy a tábla hatája alatt megállni csak műszaki vagy forgalmi okokból szabad a jelzett szakaszon. Az itt álló autók viszont parkolnak. Megtehetik, egyetlen büntető cédula sincs a szélvédőjükön. Ezen is változtatni fognak a jövőben, hogy valóban a forgalomé lehessen az úttest. Kérni fogom kollégáimat, a közterület felügyelőket, hogy figyeljünk oda, és rakjunk rendet itt az Ibl Miklós utcában, aki szabálytalanul megállni tilos helyen parkol, azokat majd el fogjuk küldeni, hiszen nem azért építettük és költöttük a város pénzét erre a parkolóra, hogy aztán a helyzet csak félig oldódjon meg, mi 100%-os megoldást szerettünk volna, és ehhez ragaszkodni is fogunk. A parkolók megépítéséhez a kórház adta a területet. A megállás gépkocsival az intézményen belül is problémás, ezért most ott is növelik a parkolóhelyek számát. A második lépésben pedig a kórházi behajtási szabályokat és a parkolási bentartózkodási szabályokat kell majd felülvizsgálnunk és egy olyan rendszert kialakítanunk, hogy annak, aki tényleg rászorul és betegként jön elsősorban a kórházba, az tényleg odajusson a céljához és meg is tudjon állni. A most átadott parkolókra egyelőre a 2 órás megállási szabály vonatkozik, de ez később változhat. A cél nem a bevételszerzés, hanem a forgalom szabályozása, mondta Ács Rezső polgármester. A jövőben a Bezerédi utca adóhivatal előtti részén szeretnének megoldást találni a szintén rendezetlen parkolásra. Sikeres évet zárt a balatoni hajózás, mind a konforgalom, mind a személyszállítás adatai túlszárnyalták a tervezettet 2016-ban. Szántód és Tihany között 1,1 millió utas váltott jegyet a kompokra, de a menetrend szerinti hajókon is többen utaztak, mint előző évben. Az árbevétel pedig mintegy 10%-kal emelkedett. A tavalyi 660 000 főhöz képest idén 720 000-nél is több utas szállítottunk a személyhajóinkon.
Többen vették igénybe a személyhajókat a Balatonon idén, mint előző évben, értékelt Kollár József. A Balatoni Hajózási ZRT vezérigazgatója kiemelte, a komfortgalom is túlszárnyalta az előzetes terveket. 2016-ban egy 14 éves rekord dőlt meg, hiszen 1,1 millió utas közlekedett Szántód és Tihany között. A forgalom növekedés pedig a cég árbevételében is jelentkezik, tette hozzá Kollár József. Az értékesítés nettó árbevétele az több mint 10%-os növekedést mutat. Az előző évben is egy elég szép növekedésünk volt, az 6% feletti volt, most viszont 2,6 milliárd forinttal zárjuk az értékesítésünket, úgyhogy hát ez egy nagyon szép eredmény. Hiába az év vége, már a következő esztendőt tervezik a hajózási cégnél. Nagy várakozásokkal várjuk a Balatonfejlesztési csomagot, a hírek szerint ez talán még karácsony előtt kijön, és hogyha ebben a Bahart számára azok a források, amelyeket a döntéshozók ígértek, szerepelnek, akkor én azt gondolom, hogy egy történelmi lehetőség előtt állunk, hiszen több milliárd forintot fordíthatunk hajóflotta és kikötőfejlesztésre. Jelenleg is több hajó várakozik javításra a cég műszaki telepén. Ezeket saját forrásból korszerűsíti a Bahart. Január elejéig azonban üzemszünetre vonulnak. A KOM közlekedés viszont zavartalan, emeli ki a vezérigazgató. Nem állunk le, kevesen tudják, de KOM az egy éves szolgáltatás. Nagyjából 8-10 centis az a jégvastagság, amikor általában már kénytelenek vagyunk leállni, de amíg ezt a vastagságot nem éri el, akkor gyakorlatilag reggel az első kompasz áttöri ezt a jeget, és ezen a folyosón tudnak közlekedni, vagy tud közlekedni egész nap, és óránként közlekedünk. Szántódról reggel 7 órakor indul az első, és 17 órakor az utolsó komp, míg Tihanyból reggel 7:30 indítják az elsőt, és este 17:30 az utolsót a téli menetrend szerint. Megtelnek a balatoni wellness hotelek karácsonyra, ahogy az elmúlt években is főként belföldi vendégek érkeznek ilyenkor pihenni. Sokan kisgyermekkel választják a szállodai ünnepet. A menüben a hagyományoké lesz a főszerep, a hal és a begli elmaradhatatlan étel ilyenkor. Programokból is széles lesz a kínálat, van hely, ahol fürdőzéses mozit is szerveznek. Már nincsen szabad hely ebben az Amárdi szállodában karácsonyra. A vendégek többsége már 1-2 hónapja lefoglalta szobáját. A közelgő ünnepet 300-an töltik majd itt. A pénteki nap 23-a lesz nálunk a nagy érkezési nap, és akkor gyakorlatilag 24-én is érkezgetnek, 25-én inkább a bentlakó vendégek töltik ki, tehát minimális az érkező vendégek száma, és akkor 26-án lesz egy nagy váltás, amikor kicserélődik a ház, és akkor az ünnep, két ünnep közötti vendégek érkeznek hozzánk. Számukra igyekeznek ünnepi hangulatot varázsolni a szállodában, mondta Kis Anna Mária. Nem csak a díszítés karácsonyi, hanem a menü is az lesz majd, tette hozzá a hotel marketing vezetője. Nyilván a hal a 24-én az egy elmaradhatatlan fogás, és a keltészták, begli és a sütemények tárháza. Igyekszünk mi is ezt a legszélesebb skálán felvonultatni. Programok szempontjából az első két nap, a 23-án és 24-én meghitten, mondjuk úgy, hogy ilyen családoknak együtt töltött idős programokat szervezünk. Ez például egy wellness-es családi moziban fog megnyilvánulni. Karácsony után sem ürülnek ki a szállodák. A két ünnep között és szilveszterkor is szinte teltház lesz. Az 1001 éjszaka hangulata határozza majd meg az óév búcsúztatás Szamárdiban. Lesz hastánc bemutató, gitárprodukció, de diszkó is. A cél, hogy minden korosztály megtalálja a számára való szórakozást 2016 utolsó és 2017 első napján is, mondta Kis Anna Mária. A régió hírei után a legfontosabbak következnek egy-egy mondatban. Újabb adomány a gyermekklinikának, bukós isakot, térdvédőt kaptak a gyerekek. Ünnepi programmal várták a hajléktalanokat, karácsonyi ünnepséget tartottak a Reményházában. Olimpia, felnőtt és utánpótlás csapatok, az elmúlt évet értékelte a PSN ZRT. Győzelem a Szeged ellen, kupa döntőt és harmadik helyet ért a siker. Pénteken is felhős szürke idő lesz a jellemző, csapadék csak elszórt, ónos szitálás, hószálingózás formájában fordulhat elő. Továbbra is fagyni fog napközben, ez alól csak a napos hegycsúcsok lehetnek kivételek. Már a köszönöm figyelmüket, friss hírekkel legközelebb holnap este jelentkezünk, viszontlátásra!